Sziasztok, Veronika vagyok, és üdvözöllek titeket egy új Miami vlogban. Töltsetek velünk egy laza szombati napot! Most eljöttünk reggelizni, és azért van itt ilyen nagy hangzavar, mert ugye szombat reggel van, és rengetegen vannak itt ebben a reggeliző helyen, vagy ezen a reggeliző helyen, és úristen, mindjárt mutatom nektek, hogy milyen csodálatos dolgok vannak itt. Szerintem kérjünk egy menüt, nem? Amúgy ezek is nagyon jól néznek ki. Ez szerinted pisztáciás? Igen. Jaj, ki is van írva pisztát. Na jó, hát én egy olyat kérek. Ez is jól néz ki, ez valami grill omlett. Omlett. Jó, hát én egy ilyen omlettet kérek. Mindig ezt a Martiót. Melyiket? Vagy Maritót, vagy milyen? De hát ezt teszed reggelire? Igen. Jézusom. Amúgy nagyon jól néz ki. De ez nekem olyan, mint a... Hogy hívják az a magyar süti? Krémes? Melyik? Nem a krémes, amihez a égetett tészta van, tudod, és ilyen csavaros a teteje. Mi az? Ekkel. Igen, vagy képviselőfánk. Amúgy ez is jól néz ki, ez a caprese. Jól néz ki ez is. Vannak még. Jó kis sütik is vannak. Milyen jó kis házi lekvárok vannak itt. Na hát itt a sor, ugye? És itt egy kicsit várni kell az asztalra. That's fine. Okay, perfect. Thank you. Milyen szép itt ez a rész amúgy. Kis rózsaszín virágokkal. De édes, egyem meg. Milyen jó ez a kis kocsi itt, nem? Meg is kaptuk az asztalt. Perfect, thank you. Nézd, hogy vannak ilyen specialty latték, és van ez a... Ó, az is jól lát, ez a Turkish Mocha Café Latte, és a Vanilla Rose Tea Latte. Jó, és van levendulás is. Meg pisztáciás is. És már nem tudok választani. Ja igen, itt vannak amúgy ilyen a rózsás, karamell, pisztácia. Szerintem én ezt a rózsásat iszom. Kíváncsi vagyok. Thank you! Na, itt vannak a jó kis reggeli szendvicsek. Ez a pisztáciás. És te miért? Jaj, igen. Ez így van. Na, végeztünk is a reggelivel, hát nagyon-nagyon jól laktunk, és képzeljétek el, hogy vettünk egy
kovászos kenyér, úgy hívják? Igen, kovászos kenyeret, mert hogy este szeretnénk csinálni egy ilyen olasz tálat, hogy olívaolaj, balzsamecet, így belemártogatni a friss kenyeret, meg mozzarella sajt, paradicsom, úgyhogy az lesz a vacsora. Na most pedig megyünk egy bevásárlóközpontba, és nem is igazán a vásárlás a cél, hanem úgy voltunk vele, hogy ha már itt vagyunk a közelben, akkor megmutatjuk nektek, mert hogy ez egy nagyon különleges hely, ugyanis a világ egyik legdrágább bevásárlóközpontja, és az összes nagy márkának van ott boltja, mert hogy hát ez egy ilyen presztízs kérdés, hogy itt ugye ugyanolyan, mint Beverly Hillsben a Rodeo Drive, itt Miamiban ez a Bal Harbour bevásárlóközpont, és hát presztízsből ugye minden nagy márkának illik jelen lenni ebben a bevásárlóközpontban, és gyönyörűen meg van csinálva. Igazából ez egy nyitott bevásárlóközpont, tehát a középső rész ugye teljesen nyitott, és gyönyörű növények vannak, úgyhogy tényleg érdemes, hogyha itt jártok Miamiban, akkor érdemes elmenni, csak szétnézni, még hogyha tényleg nem is vásárol az ember, csak bemegy és leül, megiszik egy kávét, vagy csak picit körbesétál, már az is egy nagyon nagy élmény. I got blood on my hands right now, and I'm stumbling through the dark in the dawn. I have found new ways, but no, I can't be the one that you need. Yeah, you know what I've done in the past. Still you say you and I, we can last. I have found new ways, but no, can I be the one that you need? Then I changed my mind. Maybe we got time to make this right. Can I be the one that you need? Maybe if I change the way I love it, maybe if I try to fix this heart, then I could have stayed the night, I could have called you mine. I can't be the one that you need. Maybe if I change the way I love it, maybe if I try to fix this heart, then I could have stayed the night, I could have called you mine. Can I be the one that you need? Maybe if I change the way I love it, maybe if I try to fix this heart, then I could have stayed the night, I could have called you mine. Can I be the one that you need? I got blood on my hands right now, and I'm stumbling through the dark in the dawn. I have found new ways, but no, I can't be the one that you need. Yeah, you know what I've done in the past. Still you say you and I, we can last. I have found new ways, but no, can I be the one? Amúgy ez egy háromszintes bevásárlóközpont. Na pont itt kezdtem el beszélni amúgy, ahol legjobban csobog a víz. Ezt nem tudom csak hallani. Szóval ez egy háromszintes bevásárlóközpont, és rengeteg üzlet van, de mi most elmegyünk amúgy a belső részbe, mert hogy meg szeretnénk nézni, hogy milyen szemüvegek vannak. A férjemnek ugye, hogy lesz a szülinapja, 2 nap különbség van köztünk, ugye, és hát ha találunk valami jó kis szemüveget. Amúgy nem tudom, hogy vagytok vele, de szerintem szemüveget a legnehezebb venni, legalábbis nekem is nagyon nehéz venni, illetve a férjemnek is. From afar, I could swear I thought you fell from the stars. Think about you day and night, girl, even when you're not around. I don't want it if it's not with you. Hey, I'm just keeping it straight, cause you got me feeling distracted. Let me show you the way, girl, I don't take it for granted. Why can't we just give it a go? Infatuated more than you know. I want you near with the sun.
same point of view. I'm always ready, so call me over. We're meant to be like the sun and the moon. I just want you to know I'll have a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me why. Honest, tell me why. I'll have a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me what's on your mind. I'ma say every day you got me hypnotized. Take a shot on the dart, all we got is tonight. So can you call? Cause nobody knows how far we go. I want you near with the same point of view. I'm always ready, so call me over. We're meant to be like the sun and the moon. I just want you to know I'll have a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me what's on your mind. Want you to know the silence so loud. I'm running out of patience. I need your love, babe. I'll have a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me why. Honest, tell me why. I'll have a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me what's on your mind. Itt vannak a Tom Fordok, meg a Gucci-k. Na most figyelj, lépjél ki a komfortzónádból, és próbálj meg egy picit másabb szemüvegeket. Amúgy ez milyen? Always forget those. Itt ugyanolyanod van. Sorry. And this is mixed, right? There's women in. Ó, ez nagyon nagy. Na hát nem kaptunk sajnos szemüveget, úgyhogy most megyünk tovább, átmegyünk az Aventura Mallba, de csak azért megyünk az Aventura Mallba, mert képzeljétek el, hogy hát minden éven ugye nekem a mániám, amikor így bejön a nagyon nagy meleg, hogy én ilyen csillogós testet akarok, és ilyen csillogós testolajat veszek, és most is vettem egy testolajat, és nem tetszik sajnos, úgyhogy visszaviszem, mert közben láttam, hogy van egy másik fajta, az nem testolaj, hanem olyan, mint egy ilyen testvaj, és állítólag ilyen nagyon-nagyon gyönyörű csillogó bőrt eredményez. A Patrick Tárnakon amúgy most dobta piacra ezt a kimondottan ilyen nyári csillogó testet varázsoló kollekcióját, és ebből vettem meg a testolajat, de hát ez önmagában semmi, úgyhogy most szerintem visszacserélem erre a testvajra, és akkor megnézzük, hát hogyha az jobb lesz. De szép lesz. Lehet a beachfronton lesz. Tényleg, pont óceánpartra fog nézni, de gyönyörű lesz azért. Hát
kíváncsi vagyok, hogy mennyitől indulnak a lakások itt. The bay in the ocean, and then you have paddle balls, you have a Pura Vida Sesame Bakery there. They're going to build the University of Miami is building $700 million of medical facilities for cancer and for the eye vision. But there's going to be another building here. That means that 40% of the prices of today, they're going to be a lot higher over here. Na, megkérdeztük, hogy mennyibe kerülnek a lakások, és $1,5 millió, ami hát forintban olyan 500 millió forint körül van egy 2 hálószobás lakás, és hát hiába itt úgy néz ki, mint hogyha beachfrontos lenne, nincs közel az óceánparthoz, és állítólag háromszor annyiba kerülne az ára, hogyha az óceánra néznének a lakások. Úgyhogy 500 millióért még mindig nem óceánfrontos lakást lehet itt venni Miamiban. Na, de menjünk akkor a Sephora-ba, most már izgalmasabb témák jönnek. Megkeressük a Patrick Tart. Látod valahol? Patrick Tart. Patrick Tart. Nem látom, hogy hol van. Patrick Tart, I think it's in the back. The back? Yeah, or if it's not here, it's got to be in the back. Okay, thank you. Úristen, milyen sokan vannak. Nagyon sokan vannak, ott van hátul. Ne, gyere már! Hi, how are you? Any questions for you today? No, thank you. I just would like to check out the, the body glow. Hát. Én ezt vettem, ezt a testolajat, és ezt akarom kipróbálni, ez a testvaj, meg amúgy ez is. Na, nem vettem semmit, visszahoztam, és kaptam rá ilyen szolkreditet, úgyhogy majd levásárolom. Annyian voltak egyszerűen a boltban, hogy nem volt türelmem nekem most erre, hogy valami mást vegyek, vagy valamire kicseréljem. Úgyhogy majd ráérek levásárolni. Most pedig átmegyünk az Abercrombie-ba, mert hogy szeretnénk valami jó kis rövidnadrágot, vagy hát ilyen térnadrágot venni a férjemnek, úgyhogy megnézzük, hogy ott mik vannak. Ezt néztem neked, de amúgy ezek nagyon jók. Itt vannak a rövid nadrágok. Ez van neked. Jaj, várja. Mindjárt megnézem rá. 32. Ennek is nagyon jó anyaga van. Nem? És ez jó. Na, ez viszont jó. Csak kérni kell méretet. Na hát nem kaptunk semmit az Abercrombie-ban sem. Volt egy-kettő olyan rövid nadrág, ami tetszett volna, viszont vagy méretben nem volt, vagy pedig túl rövid volt, tehát ilyen short típusú volt, és nem inkább ilyen halásznadrágszerűség. Úgyhogy nem jártunk sikerrel, látjátok, mindig úgy jó vásárolni, hogyha nem akartak semmit venni, akkor biztos, hogy találtok valamit, mert hogyha célirányosan vásárolni jön az ember, akkor biztos, hogy nem talál. Na most elmegyünk, megállunk a boltba, az esti olasz kis vacsoránkhoz veszünk egy-kettő dolgot, és utána pedig hát szerintem lepihenünk egy órácskára, mert én nagyon elfáradtam már a mai napban, és utána pedig elkészítem a jó kis olasz vacsoránkat.
Én most esküszöm, amúgy megkívántam a dinnyét. Nem veszünk dinnyét? Ugye? Vagy csak azért, mert szomjas vagyok? De lehet, hogy amonnan kéne, vagy innen? Aha, jól néz ki amúgy. Na, itt vannak a sajtok. Vegyünk mozzarellát. Olyan nincs, ami fel van szeretelve. Ja, itt van sliced. De jó, ez is akcióban van. Tessék. Tormás sajton? Még otthon van nekünk tormás sajtból. Aha. Mit vegyünk még? Neked van jövő hétre sajtod, amúgy? Nézzünk. Nézzük azt az aged parmesan. Itt van végre. Na, de ez is tök jó, mert ebből is buy one get one free. Veszek akkor, mert ezt te szereted, nem? És akkor miért vegyek még mozzarellát, vagy miért? Four cheese Mexican. Milyen jó akciók vannak megint? Na, csirke mellett kell vennünk. Mert kitaláltam egy nagyon jó csirkemállas receptet, úgyhogy majd figyeljétek az Instagramot és a TikTokot, mert hogy ki fogom posztolni. Airfryerbe szeretném elkészíteni, és egy ilyen nagyon-nagyon szaftos és nagyon jól néz ki az a csirkemáll, amit kigondoltam. Egyszer már ettem egy helyen, és remélem, hogy újra tudom kreálni, úgyhogy ha nem találjátok a receptet, akkor az azért volt, mert nem sikerült újra alkotnom, de szerintem meg fogom tudni csinálni. Nagyon jól néz ki, és ez vágyszalmon. Csak ezért tudod, mi a problémám? Hát, hogy ez így egybe le van fagyasztva, és én ezt, hogyha kiveszem meg, én ezeken magamnak ez nagyon sok. De hogy nem lehet kapni kakaóport, én nem értem. De most már nem rossz helyen nézzük. Hát létezik az, hogy nincs kakaópor. Nekem csoki kellene, amit meg tudok olvasztani, de ezek szerintem nem olyanok. De ez, hogyha csinálnom tudod azokat a kis datojákat, és akkor kis csokit szeretnék ráolvasztani, akkor ez arra kell. Vegyünk citromot, mert hogy ez kell a vízhez. Meg narancsot, igen, vegyünk narancsot, de azt a floridai narancsot vegyük, mert hol van? Ez az? Ez nagyon finom. Veszek friss bazsalikomot akkor. És kell vennünk paradicsomot is. Ó, ez a fürtös, ez nagyon jól néz ki. Ez jó is lesz. I got blood on my hands right now, and I'm stumbling through the dark in the dawn. I have found new ways, but no, I can't be the one that you need. Yeah, you know what I've done in the past. Still you say you and I, we can last. I have found new ways, but no, can I be the one that you need? Then I changed my mind. Maybe we got time to make this right. Can I be the one that you need? Maybe if I change the way I love it, maybe if I try to fix this heart, then I could have stayed the night, I could have called you mine. I can't be the one that you need. Maybe if I change the way I love it, maybe if I try to fix
could have stayed the night, I could have called you mine. I can't be the one that you need. Maybe if I change the way I love